Sziasztok! Újabb videó, azaz újabb trükk következik tőlem. Csomag francia kártyát fogok használni, keverés után pedig kiterítem a csomagot az asztalra, és arra kérlek, hogy egyetlen egy lapot jegyezz meg a csomagból, de létszi, ezt ne áruld el senkinek, ez egy nagyon titkos információ, ezt csak te tudhatod. Miután megvan, visszahelyezem a csomagba, és arra teszek kísérletet, hogy kitaláljam ezt a választott lapot. Ezt egy különleges módon fogom megtenni, ugyanis egy némasági fogadalmat teszek, tehát nem fogok megszólalni a lap kitalálása során. Keverés után pedig kezdődjék is a némasági fogadalom. Kövessétek, hogy mit csinálok. Úgy tűnik, hogy nem sikerült elsőre megtalálnom a lapot, ezért most segíts egy kicsit. 1 és 10 között mondj egy tetszőleges számot. 7-es. A 7-es. Jó, szóval 7 lapot le fogok számolni. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ugye a 7-est mondtátok, tehát 7 lap. Most létszi, mondd el azt, hogy mi ez a választott lap. Szívkirály. Ó, szóval a szív király. Ez különös, ugyanis a kezemben is a szív király található, ezért sikerült megtalálnom ezt a titkos lapot. Remélem tetszett a trükk, találkozunk a következő videóban. Sziasztok!